Mike, vissza kell szerezni a hüvelykujjat. Itt elfogási terv. Terv előkészítve. Első segélyre van szüksége. Kötés előkészítve. Mi ez? Mit művel? Most elhájulok. Komolyan? Aha. Király! Mi a... Hé! Első segély kész. Javaslom, hogy 24 órán belül keresse fel az orvosát. Már nem is fáj. Az emberek, akikkel beszél, látnak és hallanak minket? Igen.